Nézzünk be az épületbe. Minden szint egyforma. Először, hogy beérünk, meglátjuk az amerikai konyhás nappalit. Részére is nagyon kényelmes. Fürdőszoba. Minden egyes emeleten van 2 darab 3-as kiúszhatós feladó. Plusz egy egyes heverő. Minden szinten megtalálható 5 garnitúra, párna, illetve nyári takaró. Ez pedig a kilátás lenne a felső szintről. Az épület hűvös, de ettől függetlenül minden szinthez tartozik egy ventilátor. Minden szinten színes tévé, szatellit lejátszó. Ez pedig lenne a hálószoba. Egy francia ágy van 2 személy részére. És innen is a kilátás a hálószobából a tengerre. Ugyanígy helyezkednek el az ablakok a többi szinteken is. Ez pedig lenne a fürdőszoba. Zuhanyzó és a mosdó, illetve a toalett. Tehát a konyha az étkezővel, ez pedig a nappali.